Zsinórban ötödik mérkőzését nyerte meg a Falkó a férfi kosárlabda NBA-ben. A címvédő szombathelyi 95-85-re nyert a Kecskemét vendégeként a hét forduló pénteki játéknapján. A Szolnok könnyedén verte hazai pályán az Atomerőmű legénységét, míg a Sopron nagy csatában gyűrte le a vendéglátót Szegeden. Összességében a Falkó 3 hetes szünet után magabiztos győzelemmel folytatta az alapszakaszt. Fiatal magyar játékosa, Kovács Benedek vezérletével 10 ponttal nyert Kecskeméten. Több mint 4 éve a férfi bajnokság bajnoka. Nos, péntek este 8 óra előtt néhány perccel világossá vált, hogy a KTE nem szakítja meg a kezdőrúgás előtt a sárga-feketék elleni 11 meccsig tartó vereség sorozatát, pedig a pályaválasztó már szakállas negatív rekordot is produkált. A múltra ebben a szezonban, amikor 13 év körmendi után nyert, Forrai Gábor vezetőedző kiírta első időkérését. Milan Ivković triplája még a gyűrűt sem érte el. Kemal Karahodzic viszont gólpaszt jegyzett. Ezzel a duplával a hazaiak 3-at tettek, akik aztán Milos Borisov, a montenegrói ex-Falkó triplájával egyenlítettek. Majd Karahodzic büntetőjével megszerezték a vezetést. Borisov percek alatt 10 pontot szerzett. Irányítása alatt lendületbe jött a Kecskemét. Majd sok hibával játszott a Falkó. A játékot sok személyi hiba, reklamáció és technikai hiba törte meg. Míg Karahodzic nem csak a büntetőket, de a rúgásokat is kihagyta. A másik oldalon Ray Cavest lehetett dicsérni, ugyanis az amerikai hátvéd 4 támadásból 3 triplát jegyzett a gyűrűben. Így a szünetre 7 pont volt a vendégek előnye. Ez tovább nőtt, és a bajnok 12 ponttal lépett pályára a 26 percben, főleg azért, mert akkor Kovács megállíthatatlannak bizonyult, és már 5 triplája volt. 60-73-nál Forrai ismét beosztotta játékosait, érezve, hogy elveszíthető számukra a meccs, és így is történt. A 36 percben a címvédő 15 ponttal vezetett. Közülük Kovács Benedek volt a legjobb. Jó ezt leírni, hiszen egy fiatal, 21 éves játékosról van szó, aki remekül lőtt 3-ast, zsákolt, majd 20 ponttal és 4 lepattanóval zárta a találkozót 24 alatt. Perc játékidő. Férfi kosárlabda NBA forduló. Pénteki mérkőzések Duna Aszfalt DTKH Kecskemét Falkó Vulcano Energia KC Szombathely 85-95 Kecskemét. 1000 néző. V. Pappé. Mészáros B. Frányó Kecs. Towns 13. Klobukár 13-3. Ivković M. Dramichanin 6. Karahodzic 10. Csere. Wittmann 9-6. Fazeka sem. Kucsera 12-6. Borisov 22-12. Edző. Forrai Gábor Szombathely. Pott 17-3. Z. Brown 10-3. Kovács B. 29. Tibi 4. Keller A. Csere. Per 10-3. Kovács 18-15. Barac 8. Sövegjártó. Krivacevic 2. Edző. Milos Konakov 5. Perc. 2-12. P. 7-9-14. P. 14-28-25. 18. P. 35-36. P. 22-41-50. P. 25-46-54. P. 26-49-61. P. 28-56-64. P. 35-67-81. P. 37-71-88. P. 39-79-90 Forrai Gábor.
Bosszant az első félidő utolsó másfél perce. Mert úgy alakult a játék, hogy előnnyel mehettünk volna a szünetre. Voltak labdaadásaink, ami egyből kosarat hozott, és ahelyett, hogy vezettünk volna, a vendégek léptek el tőlünk. A hátrány leküzdése sok energiát igényelt. Milos Konakov, egy összeszokott, jó Kecskeméthez érkeztünk, amely ellen a saját szintünkön kellett játszani. A folytatásban is tartani tudtuk a ritmust. Sok gólpaszt osztottunk, a játékosok pedig jól jöttek le a padról. Szolnoki Olaj Biász Atomerőmű SE8876 Szolnok. 1700 néző. V. Cifra. Goda. Makrai vezetők. Pongó Máté 12/6. Gyilszki 3/3. Bárnész 12/3. Szubotics 4. Williamson 12/6. Csere. Lukács N. 11/3. Gevin 2. Révészá. 11/3. Jabril Dárom 7. Rudner 12/14. Edző. Gasper Potocnik Paks. Ákosi Ákos 19/3. Frank 3/3. Edwin 23/3. Gróbor 9/9. Atkinson 16. Cserék. Pajor. Tajú 4. Gulyás M. 2. Karosi. Edző. Csirke Ferenc 4. Perc. 8/7. P. 8/21-1-5-14. P. 37-23. 18. P. 45-30. 24. P. 52-41. 28. P. 66-52. P. 34-78-66. P. 38-85-72 Gasper Potocnik. Végig megfelelő hozzáállással játszottunk. Sajnos védekezésben a szokásosnál többet hibáztunk. Túl sok lövést engedtünk a paksiaknak. Máskor még keményebben és okosabban kell játszanunk. A folytatásban még tovább kell fejlődnünk. Csirke Ferenc. Tulajdonképpen csak 5-6 percig tudtuk tartani a lépést a szolnokiakkal. Utána elhúztak tőlünk, mi pedig nem tudtunk 10 pontnál közelebb kerülni. Felkészültünk ellenfelünkre, de a külső dobásait nem tudtuk úgy kivédeni, ahogy szerettük volna. Necsörtex STS Deák Sopron KC 8082 Szeged. 1000 néző. V. Praks. Söjtóri. Z. Rát. Szeged. D. Washington 12/6. Polányi 11/9. Starovla 14/6. Bognár K. 8/6. Robertson 25. Csere. Mayer 2. Személy 8/3. Balog S. Filipovics. Kovács Ádám. Edző. Simándi Árpád Sopron. Joseph 16/6. A. Jones 22/9. Valerio Bodon 2. Barnett 15/6. Juván Dárom 13. Csere. Sin 4. Sitku M. 6. Takács N. Molnár M. 4. Szupola. Edző. Kostas Flevarakis 3. Perc. 2-5. P. 7-14-16 P. 12-32-8-18. P. 37-41. P. 22-43-48. 25. P. 45-57. 28. P. 52-62. P. 38-69-73 kipontozódott. Molnár M. Simándi Árpád. Hullámos a játékunk. Jól kezdtünk. Majd a sok elfordítás megbosszulta magát. Ellenfelünk pedig megszerezte a vezetést a harmadik negyedtől már futottunk az eredmény után. És ez rengeteg energiát vett el játékosainktól. Nagyon csalódott vagyok, mert nyernünk kellett volna hazai pályán. Flevarakis Kostas. Rossz kezdésünk oka az volt,
hogy sok könnyű kosarat engedtünk ellenfelünknek. Az ünnepi szünet előtt sikerült lefordítanunk. Utána a mi akaratunk érvényesült. Együtt küzdöttünk, és mindenki a legjobbat nyújtotta a kritikus pillanatokban. Külön öröm, hogy 6 év után sikerült nyernünk Szegeden. A forduló további programja november 19. Szombat 16.30, Hübner Nyíregyházi B.S. Zala Kerámia ZTE Kilók 17 óra, Arkónik Alba Fehérvár Budapest. Honvéd Sport Egyesület 18 óra, Égisz Körment Kométa Kaposvári KK lejátszották korábban Deac MVMI-hoz. Lions 79-80.